bydgoszti 56-os eseményeket pedig hirdetni fogom Magyarországon, hogy ennek a városnak a lakói mit tettek és hogyan álltak ki a magyarokért és Magyarországért. A te wydarzenia, które tutaj odbyły się w Bydgoszczy, będę rozpowszechniał na Węgrzech. To wszystko, co mieszkańcy tego miasta zrobili dla Węgier i dla upamiętnienia węgierskich wydarzeń. És ez a nagyon fontos és nagyon messzire nyúló történelmi esemény, erről nagyon keveset tudnak, sőt, bevallom őszintén, szerintem szinte senki nem tud Magyarországon semmit, úgyhogy most ez nekünk feladatunk lesz, hogy erről tájékoztassuk a magyarokat. Więc naszym zadaniem będzie teraz poinformować Węgrów o tym, ponieważ jest to wydarzenie daleko sięgające i być może odległe w czasie, ale nikt o tych wydarzeniach nie słyszał na Węgrzech, więc naszym zadaniem będzie teraz to rozpropagować. Úgyhogy én köszönöm szépen ezt a 2 napot. Bardzo serdecznie dziękuję za te 2 dni. Zasugerował Pan, żeby Bydgoszcz ubiegała się o organizację Dnia Solidarności Polsko-Węgierskiej. Javasoltad, hogy Bydgoszcz folyamodjon a lengyel-magyar szolidaritás, illetve a lengyel-magyar barátság napjának a megünneplésére is. Így van, én ezt egy ilyen történelmi múlttal és egy ilyen történelmi háttérrel én ezt nagyon üdvözölném, és nyilván a lengyel szervezéshez nincs nagy beleszólásunk, de természetesen én a Magyar Parlament lengyel-magyar baráti tagozatának alelnökeként fogok azért lobbizni, és fogom én is javasolni, hogy 2019-ben Bydgoszcz lehessen a Magyar-Lengyel Barátság Napja otthona. Z takimi historycznymi pamiątkami i z takimi wydarzeniami oczywiście uważam, że należałoby wystąpić o taką możliwość i o taką reprezentację. Ja ze swojej strony mogę tyle zrobić, że w ramach polsko-węgierskiej grupy parlamentarnej będę zabiegał o to i będę wspierał. Wspomnę tam, gdzie tylko będzie trzeba o tym, żeby Bydgoszcz w 2019 roku był miejscem kolejnych rocznicowych obchodów tego Dnia Przyjaźni. És én azt gondolom, hogy ha sikerül majd ennek a városnak megrendezni egy ilyen eseményt, ami a két ország kapcsolatában egyedülálló, azt hiszem, hogy az lenne az a történelmi mérföldkő, hogy az itteni 56-os eseményekről mind a két országban a legszélesebb körben ismerkedjenek meg az emberek. Ja myślę, że głównym kamieniem milowym do tych stosunków właśnie między Polską a Węgrami tutaj w tym mieście, w Bydgoszczy, byłoby takie właśnie upamiętnienie tych wydarzeń w ramach obchodu Dnia Przyjaźni. Úgyhogy én bízom benne, hogy hamarosan ez a város lesz az otthona a Magyar-Lengyel Barátság Napjának. Więc mam wielką nadzieję, że wkrótce to miasto stanie się miejscem obchodów przyjaźni polsko-węgierskiej. Rajtunk nem fog múlni. To od nas nie będzie zależało. Koszową. Én is köszönöm.